Az emberek nagyon rövid idő alatt tévéfüggővé váltak. A legtöbb ember a mai napig azt hiszi, hogy a sokféle szórakoztató program, a filmek, a dráma, azok csak is azért vannak, és nem többek, mint egyszerű szórakoztatás. De ez soha, de soha nem volt így. A legfontosabb szociális üzeneteket a mozifilmeken át vezetik be, felfokozott drámával és érzelmi állapotok szekvenciájával. Nem logikus, tényszerű szekvenciákkal, hanem bizonyos érzelmi állapotok kialakításával, amiket az agy regisztrál, és ezáltal bevésődnek az üzenetek. Az érzelmi tartalommal hatnak ránk ahelyett, hogy egy érvelést adnának racionális gondolatmenettel, tényekkel. Itt nincsenek viták, és amikor egy történeten keresztül töltenek fel rád új gondolatokat, akkor nem vagy rá felkészülve. Az agyad védekező mechanizmusa nem működik úgy, mint ahogy egy vita vagy egy előadás alatt működne. Gyakorlatilag egyfajta alfa állapotban vagy, amikor szabadon tölthetnek fel rád új gondolatokat, akár csak egy számítógép esetében. Ez a kultúraipar, amit magán, a szakmán belül is így hívnak, hogy kulturális ipar. A Szovjetunióban is volt egy ilyen részleg. A színészekre, rendezőkre úgy hivatkoztak, mint a kulturális vezetőkre. Csak annyi kell, hogy az emberek időről időre megkapják az új feltöltéseiket, és átformálható egy egész ország, egy nemzet vagy régió. Mind ugyanazokat a feltöltéseket kapják, ugyanazokat a frissítéseket egy időben, meghatározott irányvonal mentén. Ma ezt hívjuk politikailag korrektnek. A legtöbb ember nem akar kilógni a sorból, ugyanúgy akar vélekedni a dolgokról, mint a közvetlen környezete. Míg a saját épelmélyűségüket is azzal tesztelik le, hogy felvetik a gondolataikat a szomszédoknak, barátoknak, és figyelik, hogy azok hogyan reagálnak. Válaszolnak, és persze hasonlóan vélekednek ugyanazokról a kérdésekről. Teljesen mindegy, hogy ezek a vélemények, tények, vagy éppenséggel bődületes marhaságok, amíg mindenki egyszerre gondolja ugyanazt, addig mindenki megnyugszik, hogy ő is épelmélyű. Az ismerősök pedig mind egyetértenek, hiszen őket is mind ugyanazzal az információval töltötték fel. Nem csak, hogy ugyanazt az információt kapják, de ugyanazokon a lépcsőkön is viszik el őket odáig. A dokumentumfilmek mindig meghatározott vonal mentén haladnak, és jutnak el a végkövetkeztetésre. A legtöbben ennek sincsenek tudatában. Azt hiszik, hogy épp most kapták meg a tényeket a témával kapcsolatban, és azokból az az egyértelmű következtetés vonható le, amit persze mindig a legvégén ad meg a végső szakértő. Gondolkodásnak nincs helye a folyamatban. Amikor a tévé megjelent, és akkor én még mindig csak ekkorka voltam, szóval nagyjából egy hónap telt bele, és utána újra lemehettem a parkba, de bármelyik hétvégén tettem, már senki, de tényleg senki nem volt ott a völgyben. Szó szerint egyik napról a másikra számolta fel azt a fajta szocializációt, azt a fajta kölcsönhatást az emberek között, és a hagyományt, amiről beszéltünk. Azt, hogy kicserélték nézőpontjaikat, elújságolták egymásnak a friss híreket, segítettek egymásnak, annak, aki beteg volt, vagy bármi baja volt, mindenki segített a másikon. Attól kezdve, ha elmentél a hosszú-hosszú házsorok mellett, és úgy is hívták őket, hogy sorházak, mert összeértek és hosszú sort alkottak, akkor este csak azt láttad, amint az a hideg, kékes színű fény villódzik az ablakokban. Ez volt a vége az igazi közösségeknek. Az egész nagyjából egy hónap alatt lezajlott. A képernyő frissítési frekvencia a tévé esetében rendkívül fontos. Be lett állítva, hogy pontosan ennyi képfrissítés legyen másodpercenként, és ez pontosan egybeesik az agy alfa állapotának a frekvenciájával. Ahogy a szemeinken át a kép bejut az agyunkba, mi is felvesszük ezt a frekvenciát az agyban, és egy mély alfa állapotba kerülünk. Nézd meg a gyereket és figyeld a száját. Tátva marad a szájuk tévénézés közben, azt sem hallják, ha a szülő beszél hozzájuk. Gyakorlatilag hipnózisban vannak. Miért választanák pont ezt a képernyő frissítési frekvenciát, amikor annyi különböző frekvencia közül választhatnának? Nem kellett volna pont ezt választaniuk. Az egésznek persze megvolt a célja, és szándékosan lett hipnotikus. Egyfajta propagandaeszköznek készült agymosási céllal, még akkor is, ha mindez szórakoztatásnak álcázzák. Ugyanakkor arra is kiválóan alkalmas, hogy behozza az új kultúrát, hisz kiválóan vezette a szexuális forradalmat a drámákkal, a kis dokumentumfilmekkel, az ismeretterjesztő és szórakoztató programokkal kéz a kézben. Itt megint csak Platónt idézném. A közönség megnézi, amit meg kell nézni. De nem is gondolnád, mennyire ki van dolgozva. Minden korosztály meg van vele célozva, minden korosztálynak van benne valami. Minden korosztály megkapja benne a maga frissítéseit, még az öregek is, hogy másképp lássanak dolgokat, vagy másképp gondolkodjanak.
de az első számú célközönség mindig is a fiatalság volt. Vegyük például a propaganda egyik legnagyobb szakértőjét, aki Jacques Ellul. Ő rengeteget írt arról, hogy az emberi agy hogyan működik, és hogy az összes szórakoztató program, amiben valamilyen kormányszerv van, mondjuk a rendőrség, tehát a detektív történetek és a nyomozós tévésorozatok, szóval mind tartalmaznak egy kis emberi drámát, ami megfogja a nézőt, és segít neki azonosulni, amivel elérik, hogy végignézd az egész történetet. Például egy gyereket elrabolnak, a detektív rááll az ügyre, megjárja a pokol minden bugyrát, hogy kiszabadítsa. Te azonosulsz a főhőssel, ha férfi vagy a hősnővel, hogyha nő vagy, és ez a csali, amitől végignézed. Ellul megmondta, hogy minden dráma, amiben rendőr van, vagy mondjuk katonák a filmben, az mind tisztán propaganda. Teljesen színtiszta propaganda. Az izgalmas történet csupán a csali, hogy végignézesse veled, hogy azonosuljál vele. Még egyszer hangsúlyozom, mindig van valami üzenet valahol elrejtve a filmben. Lehet, hogy ez éppen egy olyan üzenet, ami ellentmond a jelenlegi morális normádnak. A three-part show on Sci-Fi Channel portrays a curious scenario set in the future. Childhood's End is a television show based on the 1953 novel by the great Arthur C. Clarke, a science fiction writer. This show aired just recently in the midst of the holiday season for many. At a time when many remember the birth of Jesus into the world, Sci-Fi Channel decided to air a show that depicts alien disclosure, the arrival of a satanic look-alike, and the eventual destruction of the world by fire. The themes contained in Childhood's End show an agenda is underway. It has been for quite some time. Clarke's novel is centered around an alien disclosure, where an armada of alien vessels make contact with the Earth. The aliens claim that they have come for the purpose of assisting humanity through a golden age, a utopia, a time of peace, security, and prosperity for all upon the earth. Not all of the people accept this utopia. Some of them protest because they believe in the God of Scripture. In the show, one of the characters' mothers kills herself because of the disclosure. She views her faith in God as incompatible with disclosure of alien life. Despite these people, these protesters, a vast majority of the world is accepting of the utopia, and many abandon whatever faith they once had in the notion of God. The aliens and the people of Earth commonly refer to this time period of peace and prosperity on the earth as the golden age of humanity. Literally, that's what they say repeatedly throughout the show. People never seem to get sick in this golden age. There is no war either. There is one who is appointed as the supervisor of Earth, one who helps to usher in the golden age of humanity. His name is Corellin. For many years, the people of Earth never see him. Eventually, they do see him when he is unveiled. Corellin tells one of the characters the reason why he does not disclose his appearance to the people of Earth. It's because they are not ready to accept what he looks like. But later in the show, he is revealed. What's interesting about his depiction in the show is that it is different from the way he is depicted in the book. In fact, a New York Post article wrote that the director of the show intentionally manipulated Corellin's look, changing him from an alien profile to a character that literally looks like a rendering of Satan. When Corellin is unveiled to humanity,
He looks suspiciously like the unveiling of the satanic statue in Detroit that happened this past summer. In fact, Corellin, the supervisor of Earth, is 9 feet tall and flanked by 2 children when he is unveiled, a girl on the left and a boy on the right. The satanic statue is also 9 feet tall, with 2 children on the side of Satan, a girl on the left and a boy on the right. Both the statue and the scene in Childhood's End depict the children looking up to the satanic character with longing, with great admiration. Hello? There is no need to be afraid. It is Corellin who will be overseeing the Golden Age, the evolution of humanity, and the transition to peace and prosperity. He has an interest in the children of Earth. It's later revealed that these children are no longer the property of humanity and are not fully human anyway. They are taken away from their human parents. The parents are left to face the apocalypse. Occult symbols are put on display throughout the show. First off, Corellin has the ability to manipulate and control time and space. He does this on many occasions for the purpose of ensuring that humanity enters the Golden Age without any issues. There are multiple references to the fact that Corellin and the alien invaders are assisting humanity through evolution towards a higher state of consciousness. These aliens are called the Overlords, and they have been on Earth once before. Why do they look like demons? Like our exact idea of devils. They look like our idea of devils because they've been here before. We've been waiting for them. We knew they were coming, so when they brought about this change, it scared us on some deep level because we could never stop it. A relationship between all living things and the stars themselves. Perhaps we've always known the Overlords were coming. Okay, so because of some crackpot ancient philosophy, we knew they were coming to do good. So then why turn them into the personification of evil? Humanity has waited expectantly for them to return. They are not on Earth for the purpose of destroying the Earth, but to do good. They happen to look like the human conception of demons, but according to one character, humanity has incorrectly associated these creatures with evil. Other occult symbols like the eye, the pyramid, the as above so below, repeat references to the Golden Age. These symbols show up on multiple occasions. In one scene, we see a man is saved from being shot when the supervisor of Earth, Corellin, intervenes and completely halts the dimension of time. After this, Corellin opens a door, a way out, a way for this character to escape the crisis he is in. Behind the door is a paradise, and the man decides to walk through the door. Both of my channels have focused on the use of doors as a symbol, how doors are used to portray when constraints of time and space have been overcome. Here it is Corellin who has manipulated these dimensions. Can you tell me what this means? Jennifer, what do you see? I see all. The end begins. The man who questions the little girl is holding the all-seeing eye with a pyramid. We also see the eye of Ra and a $1 bill that is flipped over. The director was intentional here, portraying the Novus Ordo Secularum right before the little girl named Jennifer says, quote, "I see all," unquote. Jennifer is the living human form of the eye.
the advent of the eye and human flesh. She is the one who destroys the earth at the end, while Corellin is depicted as attempting to save species of animals off of the earth before its destruction. He takes these animals in his spaceship back to his home planet, where they will be preserved. Childhood's End shows the eventual destruction of Earth with fire. The utopia that all of humanity accepted didn't last. The era of peace and safety ended in decimation. One has to wonder whether this novel, adapted into a television show in 2015, was intentionally pointing us towards something that is coming. We are in the year of light, the Anno Lucius. A supervisor of Earth is coming. He is the Lord of the world. He is not Jesus Christ the Lord. Do not be fooled by their agenda. That's what I want to talk about today. I also believe that these forces can be powerful. Do you believe that we war against occultic forces? And do you believe that they also sometimes can be powerful? They can be persuasive. Timothy gives us that example where Moses withstood by the Egyptian magicians Jannes and Jambres. And Moses is sent by God to go and stand before Pharaoh, and he takes a rod with him. And he gives him miracles to support God's demand that he let his people go. And if he doesn't, this plague or that plague is going to happen. And yet here are these magicians in ancient Egypt who can mimic most of the miracles that are performed by God at the hand of Moses. They can be very powerful. We also learn in Revelation 13 that when the Antichrist and the beast appear, they will have the power to call fire down from out of heaven at their command. Occultic forces are in the world. They can be very powerful, and here is the mystery. They also seem to know something about times and dispensations. And that is quite a mystery. The example I give there is where Jesus went into the valley of Gadara. Before his authority. These powers know something about times and dispensations. All right, because of those points, they're in the world, they're powerful, they can be persuasive. They are warring to control what decisions that are made by pharaohs, by presidents. Egypt's Pharaoh is our president. They are warring for their mind. They want to control them. They want to take them somewhere. They want to take them, obviously, in a direction opposite of what God would have. Either that executive level or even the people of that nation follow. And slowly, the process of gradualism, the drip, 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 where over a slow period of time, we are taking away from preaching the Bible, Pastor Hoggard, that fantastic point you made last night. When you change the DNA, you change the body. And the body in this nation has been changed. The church is dying. We are no longer reaching 25-year-olds and younger have had their worldviews more shaped by Star Wars movies and George Lucas and Hollywood than they have by the church. And so they're persuasive, and that's what they're out to do. They're out to persuade a generation, but of what? And here is a great mystery.